nem szokott felidegesíteni videójáték, tehát egyáltalán nem, tök nyugodt csávó vagyok, tehát nem, tehát ugye 36 vagyok, én már ezekre, nekem nincs idegrendszerem arra, hogy engem még ez is felmérgeljen, hogy egy játékba esetleg veszítek, vagy nyerek, tehát nyilván a nyernék sem idegesítene föl, de ha vesztek, se idegesedek föl, érted? Jó, az már eléggé ki volt szorítva. Well, he's the last line of defense for a reason. The back four looking back, and he saved them. Persze! Na, hát erről van szó! Menj már a fenébe! Milyen? Mi? Jó van, oké. Okay. Világos. Teljesen világos. Na, most érted? Menjél már a fenébe! Jó. Igen, de hát ez teljesen világos. Ja, hogy a FIFA, várj, hát a FIFA, te voltál már foci meccsen? Tehát így voltál már foci meccsen, akkor tudod, hogy mindenki dögöljön meg, mindenkinek az anyját. Hát nyilván, ha veszt a csapat, akkor mindenkinek az anyját, ha nyer, akkor is azért a többieknek. De tehát azért a FIFA-ba ezért ez följönnek, tudod, a férfi ember be van oltva focival, tehát most akárki mondja, hogy nem, de azért hát valahol csak ott van benned, érted, a labdakergetés, ez a vadászösztön, tudod, hogy elkapd a labdát, hogy gólt lőjél, hogy bezsákold a győzelmet, és hát az más, tehát más, legyőzd a másikat, és az nem sikerül, persze van indulat, de nem vészes, nem, tehát és nem, és egy kicsit azért, te nem robot vagyok, ember vagyok én is, néha lehet, hogy egy picit felidegesítem magam. Ahogy a ideges vagyok, mi segít? Hát van egy ilyen... ez a marokkerűsítő, ezt szoktam így nyomkodni. Kettő volt, mondjuk egyet már eltörtem, de ez még megvan. És miért ne játszanék? Azért, mert picit néha, ha jobban beleélem magam egy meccsben, most attól szenvedélyes vagyok, érted, ilyenkor is. Most miért ne játszhatnék egyébként? Ja, mert hogy mondom, hogy csalójáték, meg hogy mondják ki nyíltan, hogy milyen helyzet. Hát jó, figyelj, az a lényeg, hogy meg kell találnod a saját szintedbeli játékosokat, akik nálam nagyon alacsonyan vannak, ugye. Az ilyen 6-7-8 éves, most kapta meg a játékot első konzolos játékosok azok, akiket le tudok nagy arányjal győzni. Hát ilyen 13-12-13-14 éves srácokat szerintem már nem tudnék megverni. Hát a följebb meg tehát vagy ilyen nyugdíj közelieket, tehát hogy gyere papa, próbáld ki a FIFA-t online, őket nagy arányjal megverem, és hát így online a világban azért nem sok mindenki, de igyekszem fejlődni. Három a magyar igazság! Ha? Ezért játszok. Hát az idei FIFA egyébként szerintem sokkal jobb lett, mint a tavalyi. A tavalyit azt szerintem abba is hagytam, tehát azt nem játszottam sokat, mert ott a védekezés szerintem el volt rontva teljes mértékben. Itt azért sokat javult a helyzet, sok beállítás van. Az Ultimate Team-et tolom, nyilván, mert a többi játékmód az tudod, ilyen... Hát a gyakorló mód, tehát ott csak gyakorolgathatsz. Van ez a Volta, de majd beszélünk róla. Van ez a Volta, tök jó játékmódok, de igazából tudod, az a lényeg, hogy itt van a telefonom, és egész nap tudod, üzletelek a kártyákkal, meg mindent. Tehát egy nagyon izgalmas, összetett dolog. Tehát, hogyha játszol 2-3 meccset, vagy vannak ezek a squad battle-ok, tehát játszhatsz a gép ellen, és nem kell neked idegesítened magad, nem kell neked belemenned a vereségekbe, mert választhatod azt is, hogy nem mész ezekbe bele, és egyébként kapsz egy tök jó FIFA élményt. Hát a barátaiddal meg játszhatsz ugye ugyanúgy,
Most annak is megvan a következménye. Hát nyilván sokat játszottunk mi is. Hát van, akivel már nem beszélek, na, tehát. De hát figyelj, most ha ez nem a FIFA-ba jön ki, hanem máshol, na bum, hát ezt is megspóroltuk. Hát az új játékmóda volt, az ilyen, hát ilyen streetballos, FIFA Street, tökre szerettük régen, most van ez a Volta. Hát nézzétek meg egyébként, nézzétek meg, én csak kipróbáltam, mert hát aki kell a fájdalom, tudod, Ultimate Teambe szeretném, hogyha a kis Jack Texasból 8 évesen 6-0-ra verne. Tehát, hogy sajnos ez van. Hogyan értékelem a FIFA idei verzió? Hát 10-10-ből 10-ből 8. 10-ből 8 szerintem. A konkurencia azért nagyon kevés van, régen tök sok focis játék volt, ma már ugye ez van, meg egy másik. Mert jelenleg hát, mit mondjak magának? Egyik párt a másik, de szeretnék erre jutni, hogy hát legyen valami. És így kettő közül lehet választani. Igazából az Ultimate Team szerintem jobb lett. Én úgy gondolom, hogy az egy jóval jobb konstrukció lett, mint ami eddig volt. Meg azért sokat, tudod, sokat így gondolkoztam azon, hogy hogyan kell ez a dologhoz hozzáállni, ez a FIFA-hoz, és most rájöttem, tehát kis csapattal, ugye az alap rossz csapatommal nyomtam besorolókat, tehát lebuktam, nagyon alacsony divízióban vagyok, így van sikerélményem is, tudod, és akkor nem az van, hogy nekem ilyen nagyon komoly teljesítményeket kell előadnom, hanem így munka után, hogyha így nyugodt napod volt, és így a vérnyomásod úgy érzed, hogy tökre lent van, akkor benyomsz egyet, és így, és nincs ezzel problémád, vagy reggel érted, fölkelsz, és úgy érzed, hogy olyan bágyat vagy, vagy ilyen fáradt vagy, akkor Ultimate Team, érted, keresel valami komoly ellenfelet, aki elhúz az első fél időben 3-0-ra, majd följössz 3-3-ra, majd fordítasz 4-3-ra, és a 92. percben 2 gólt rúg. Onnantól kezdve figyelj, egész napra megvagy, tehát nem kell kávé, meg energiaitől ilyesmi. Egész napra megvagy, jó, érted, picit pöröksz, meg picit ingerültebb vagy, de hát valamiért érted. Úgyhogy én megvagyok vele elégedve teljesen, tehát imádom, szeretem a FIFA-t, én nyomatom neki. Mondjuk most egy picit nem játszottam, de attól függetlenül itt van a csapatom, érted, és akkor egész nap csapatom. Itt van ilyen Companion applikáció, itt, és zseniális egyébként, hogy ezt így kitalálták, és itt is tudod a challenge-eket csinálni, tehát a FIFA egész nap feled van, érted? Tehát nem úgy van az, hogy elmész, és akkor nincs FIFA-d, hanem itt a tudod nyomatni a lapjaidat, érted? Tehát tudod állítgatni a csapatodat, meg minden, úgyhogy hát nézd meg, squad building challenge-eket tudod nyomni, Itt a telefonodon, és megjelenik a PlayStation 4-en, nekem arra van meg, vagy PC-n, vagy Xbox-on, megjelenik. És akkor meg tudod szerezni azokat a lapokat, amiket jó, hagyjatok békén, légy szíves, mert azt meg kell csináljam. Add kapcsolat ki. Nem vagyok ideges, csak